állunk itt. Csak ma, Ez egy privát parti. Köszönjük, hogy ránk gondoltak, hogy minket hívtak meg. Majd lesz. Ha szabad kérem, az Zoli. Már ki is kapcsoltam. Szabi, nem szólsz. Jó, hogy megtaláltam. Világítom, hogy Szólsz? készült meg. Hát nagyon köszönjük, hogy minket hívtak meg. Miket választottak? Nem vállalta más. Tudjuk, nem ért rá a bikini. Úgyhogy... Nézd meg énekel. Bocs. Úgyhogy szerintem akkor kezdjük. Csapjuk bele. Van énekel. Esőtal. Ez egy ilyen dob nélküli koncert lesz. Igen, sokkal inkább nem koncert lesz, hanem Nyilvános próba. ilyen játék. Aha. Mi így szoktuk nagyjából tölteni a péntekeket. Most nem is szoktál, de évek közül. Na jó, kezdjük És ezt. már türelmes a közönség. Ha kihúzom a telefonot, odafutok és bekopogok. Ha a família letagad, csak mosolygok. Belehalok és